Sziasztok! Én Gellért vagyok, és itt van velem Szedika. Akkor ez a szerverkészítés Nohamechi harmadik része. Akkor beírjuk az internetbe, hogy az IP címünket, és akkor itt nekem most D-linkem van, de valakinek TP-link és mindenféle. Na akkor a jelszó lehet adminisztrátor, admin 1, 2, 3, admin, nekem most admin, és a jelszó is ugyanaz kell legyen, mint a név. Jó, és akkor login, akkor bejelentkeztek. Igen. Jó. És akkor menjünk be az Adventure. Jó. És itt van ha megjelen nekem. Most Windows 7-en van. Itt legyen szó, de újból. Na itt van. Akkor névnek írjunk be egy bármilyen nevet, például nekem most ilyen Minecraft. Itten kiválaszthatunk minden félét, így a portot nekem most legyen. Nekem most ez lesz. Jó. Jó. És az IP címünket beírjuk, én most PC lesz, és akkor show settings. Akkor várunk, és ha ez megvan, akkor kész is. Na, már csak az IP címünkkel van gond. Menjünk be a Google-be. Jó, és írjuk ide be, hogy IP címem. Írjuk be. És IP címem. Jó, beírtuk, és akkor kattintsuk rá az első találatra. Nekem most egy kicsit belagolt a gép. Na jó, ipcím.com, mi az IP címem? Jó, erre bemegyünk. Ezt bemásoljuk, amit megkapom most. Na, ez ha megvan, akkor ennyi is lenne. Ezt kell elküldjetek a barátaitoknak, és mellé a portot. Ennyi volt a szerver? Hát nekem most nem megy a szerver, de mert valami hibák vannak vele, de Windows XP-re fogom visszarakni, és úgy talán fog menni. Hát ennyi is volt a videóm. Sziasztok!